Sziasztok, én Lucky vagyok, és hát üdvözlök mindenkit a Hogwarts Legacy végigjátszásom következő részében. Hát egy-két napja, vagy hete, vagy hónapja hagytuk abba itt a játékot. Megmondom az őszintét, azt se tudom, hogy mi a harci helyzet. Azoktól elnézést szeretnék kérni, akik amúgy számítottak ezekre a videókra. Nem is akarok belekezdeni a kifogásokba, viszont itt 2024-ben az elmaradásaimat mindenképpen pótolni szeretném amúgy. És mindenképpen ezek közé tartozik a Hogwarts Legacy végigjátszásom befejezése, mert amúgy nekem tetszik ez a játék, szeretem is, csak valahogyan úgy nem úgy jött ki a lépés. Pocsi mindenki. Az a pár ember, akit érdekel, ez a gameszkó még tőlem. És itt most ezt el tudom kezdeni? Vagy ezzel mi a harcérzet? Ezekkel mit kell csinálni? Jó, itt most nem tudom, mit kell csinálni, szóval inkább nézzük meg a küldetéseket. Jó, találkozunk el Dickkel, meg Sebastiannel is. Hát ezek, hogy pontosan hol fognak megtörténni, az nagyon jó kérdés. Dick meg akar tanítani az elkap zsák használatára. Jó, hát csekkoljuk le, hát valóban oda gyors utazunk a közelbe, meg amúgy mindenképpen majd még le kéne csekkolni a bájtal főző termet, aztán főzni pár bájtalt, hogy legyenek, mert most szerintem nincs olyan sok, meg aztán valamikor az üvegházba is el kellene mennünk, gondolom, mert növényeket is érdemes lenne növeszteni, de minden esetre a szükség szobájánál vagyunk, és hát én akkor belépnék, csókolom. Szevasz, Dick! Oké, mi van benne, vagy mi az? Elkapzsák. Hey, jó! Mi volt? Perfect for gathering and transporting beasts. Állatok begyűjtésére. Pleasant little breed. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class. That I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. I guess. Precisely what Deke was thinking. Biztosan kényelmesebb lesz nekik egy zsákban. Exactly what you needed. And luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Jó, mutasd meg, hogyan használjuk. Tanuljuk meg, aztán hát nem tudom, milyen állatokat lehet amúgy befogni ebben a játékban, fingom sincsen. De gondolom majd kiderítjük. Hát figyelj, Deke, nyomjuk le, nyomjuk le. Perfect. Deke loves an outing. Kirándulunk. Szép ez a játék, amúgy már elfelejtettem. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. It was during those Voldemort days is that Deke first saw an unikornis vért ivott, hogy erősebb legyen. Nice to see one used for good. Ő se volt egy gyors, tudunk sprintelni? Nem tudunk sprintelni. Jó, hát akkor figyelj, kirándulunk tényleg, valóban. Aha, és ott már látok is egy állatot. Az egy golymó. Közelem megyek, kinyitom, felé irányítom és belemegy. Hát mint egy pokilabda. Gyakorlatilag. Oké. Hogy veszem elő? A T-vel kell elővennem? Aha, ugyanúgy, mint ezeket a cuccokat. Be kéne állítanom amúgy ilyen több, vagy hát tudok már többet beállítani? Ha nézzem meg, még nem tudok, majd vennem kell ilyen skill point érjeneket, de minden esetre nyomunk egy 4-et, na. Jó, végülis akkor azt hiszem elkaptam egy golymót. Oké. Hányat kellene elfognom most ebből? Ezért még tapasztalatpontot is kapok. Azt a betyárját. Aha, és 10 férőhelyes. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. Nosztallang. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area. Már vadorzók is lehetnek a környékén. Whenever you're ready. Menjünk felőle, most is vehetünk. Nyomjuk végig.
Csíra. Oké. Milyen messze van? Repüljünk? Seprővel esetleg? Le lehetne járkálni, de hát nyilvánvalóan repülni fogunk. És akkor így tudunk sprintelni. Szevasz, Dík, már meg is jöttem. Várjál, át kell kapcsolnom, hogy lassabb legyek, yes, és most kell a B-t. Igen, nagyon jó. Na cső. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobbanals are just here. Amúgy nem ártana vadorzokkal egy kis csata, mert fingom sincs már, hogy működik a... Easier to get in close and use the knapsack. Aha. Megpróbálok. Szóval fingom sincs már, hogy működik a harcrendszer, szóval nem is ártana egyáltalán egy kis gyakorlás. Jó. Mindenképpen állítsuk be itt a dolgokat. Először is a Levioson mondott, az bent van a 3-ason, tök jó. És esetleg ilyen vadorzók jönnének, akkor van már ilyen 2 támadó cuccom. Jó. Szóval rájuk kéne nyomni mindenképpen ezek a nosztallangok. Rányomok egy Leviosot. Igen, és utána meg egy 4-est. És F. És F. Ha! Komoly. Oké. Figyelj, befogok ebből 2-t, hogy ne legyenek magányosak. És hát ne legyen az magányos, aki nálunk van. Gyere, F és F. Süt. Jön is befelé. Nagyszerű. Hát vadorzókkal nem találkoztunk most itt. Lehet, hogy akkor találkoztunk volna, hogyha mondjuk gyalog jövünk. Lehet, hogy átrepültük őket, vagy tudjatok. Lényeg, hogy őket is elsőre easy. Hát ezek nem van nehéz dolgok mondjuk. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Na más állatok? Valami veszélyes állat? Deke knows of, a herd of moon calves. Holdborjú csorda. Deke will see you there. Oké, Deke ott alap. Elhopponál a csávó. Hopp, itt egy gyors utazó. Mielőtt beszélnénk Deke előtte, ezt mindenképpen aktiváljuk. Holdborjú élőhely. Oké. Ja igen, amúgy kell gyűjtenem olyan hold köveket, vagy hold szobor, vagy mik voltak azok? Az egyik tanárnak. Tanárnak? Nem emlékszem a dolgokra. Alkonyatig kell várnom, mert ugye csak holdfényben látjuk őket. Megmentek egy holdborjút. Deke will be waiting for your return. Oksa. De sajnos le kell menni a napnak. Hopp. Térképet megnyitva megnyomod az F gombot. Szeretnél várakozási idő alatt napszokot váltani? Igen. Hát ez szuper. Hát itt ültem. Én szó szerint várakoztam. Jó. És akkor holdborjút kéne ugyan elfognunk. Aha, ott vannak. Ezek ilyen lámaszerű dolgok. Ilyen Leviosot rányomom. És a 4-essel már fogom is be. F és F. Ez már nagyon nehéz volt, 3-szor kellett megnyomni az F betűt, srácok. Megvan. Oké, elraktuk. Elraktunk mindenképpen. Dick, kész van ez is. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Csodálatos látvány. You're finished here. You'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. Vegyük vissza őket. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Jó van. Oksa, akkor nyomunk egy gyors utazást szerintem. Mindenképpen azért a kastélyban nem fogok visszaszaladni. But, not enough room to let them out here. Nincs elég helyét kiengedni, őket pedig... That wouldn't do at all. Én megnézném őket. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Szép nagy legelő, fűves rét. What exactly did you think of? Egy üvegházban, mi az Isten ez? Oh. Heavens! Jó, végül is. But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out.
Meet you inside when you're ready. Ez már innen jól néz ki. Kicsit így glitchelnek a dolgok, de beléptünk. Ezt képzeltem el végül is. Oké. Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see the Engedjük ki őket. Engedjük ki őket. H gombot. Oké. És ide kell őket áthúzni? Nem kell áthúzni, egyszerűen csak átkattintani. Jó. Hopp. Szép. Szép. Ők is biztos most meglepődnek, hogy hú vannak, de érezzétek magatokat otthon. PLS. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Szerepük van amúgy ezeknek az állatoknak a játékban. Mágikus anyagok forrásai lesznek az ön számára. Köszönöm az időzítést, Deke, amúgy. Oké. Jó, csak meg kell etetni, meg fésülni őket, szerintem megoldjuk. Kapsz egy kis kaját. Finom? Egyet csak. Oda néz, és bocsánat, nem akartam, hogy itt az étkezés közben megzavarni, de még kapsz egy kis finom kis kefélést is. És akkor hotboiljú szörmét már be is tudom gyűjteni, és van abból 5 darab. Én is szeretlek, köszönöm szépen, nagyon kedves lett. Majd biztos kiderül, hogy mire jó, és akkor már kapom is a tollat. Megkeféljük, és már a szörmét be is tudtuk gyűjteni. Alright, aztán meg vagyunk, Deke. Mindegyik állattól sikerült valamilyen anyagot begyűjteni. Na, hogyan használhatjuk fel? Megbűvölt szövőszéket. Aha, ruhába tudom beleszőni. Erősebb lesz, I guess? Vagy ad valamilyen effektet. Oké. Csináljuk. Távozza viváriumból. Viva la vida! Szavaztok, srácok! Ezt a betyárja. Jó? Megbűvölt szövőszék. Nagyon szép, gyönyörű. Soha nem láttam még ilyen szépet, oda nem tudjuk letenni. A felszerelés tartalmaz egy alapértelmezett támadó és vagy védelmi értéket. A mágikus nyersanyagok arra használhatók, hogy a szövőszék segítségével tulajdonságokat építhesse a felszereléseidbe, valamint, hogy a már meglévő tulajdonságokat fejleszthessd. A több, ugyanakkor kisebb fejlesztés jelentős harci erőt jelenthet. Jó, hát figyelj, akkor mit tudom én, nézzük meg a kesztyűt. Felszerelés fejlesztése 0-ról 6-os védelemre felmegy, holdborjú szörmével. Hát jó, ráraktuk. Tehát lehet fejleszteni, illetve F-fel pedig tulajdonságot lehet még neki adni. Hát figyelj, csak ezt a perzselőt tudom rátenni, egyefene rátesszük, miért ne tennénk rá. Mert ezekhez valami dirikól-tól kell, ami nem tudom mi az a dirikól, de whatever. Jó, hát figyelj, fejlesztettük a ruháinkat, oké, akkor tudjuk így már most már fejleszteni a ruházatunkat, ez tök jó. Kipróbáltam a megbűvölt szőszéket. És jó cucc amúgy. És akkor igen, megvan, most már akkor ugye innentől világos, hogy mi az értelme ezeknek az állatoknak a begyűjtésének. Jó, közdík. Örülök, hogy ezt megtanítottad. Majd akkor kell keresni olyan divi... nem tudom mi a tököm állatot, az biztos menci. Oké, amúgy azt hiszem, hogy jobb alsó sarokban van 18 ilyen HP töltőpotim, szóval azt amúgy nem kell csinálnunk. Ilyet egyet tudunk főzni. Hát, figyelj, főzzünk. Miért ne főznénk, nem? És itt vár ránk amúgy a professzor,
de én inkább ránéznék amúgy itt a küldetésekre. Meg van egy új adottságpontunk, mert ugye fejlődtünk, +3. Na, egy új varázskészletet mindenképpen már ideje lenne azért szerintem hozzáadni. A levegőben lévő ellenségek alapvarázslattal való támadása hozzájárul az ősi mágia mérő feltöltődéséhez. Szerintem ez menő, ezt hozzáadjuk. Meg legyen ez az erőnyerő, hogy a gyógyítás még nagyobbá válik, szóval több HP-t tölt az erőnyerő. Na, a birtok árnyékában Sebastiannal kell találkoznom, és akkor ezt a küldetést el tudjuk kezdeni, szóval ezt jelöljük is ki. És Jézusom, hova kell menni? Emberünk nincs közel, hát akkor hova tudunk legközelebb kiteleportálni? Ide, vagy hát gyorsutazni, és akkor onnan meg megyünk szépen seprűvel. I guess, ha tudunk, hát csak tudunk, nem? De dugul már be. Annyi ilyen mellékküldetés van amúgy az egész pályán most már, hihetetlen. Leírhatja valaki amúgy, hogyha van kedve, hogy amúgy mik azok a fő küldetések, amiket érdemes mondjuk megcsinálni, aminek tényleg van haszna, vagy úgy gondoljátok, hogy az kihagyhatatlan, vagy valami. Hát egy 1,5 kilométert kell mennünk kifelé. Itt egy gyorsutazós genyó, itt leszállok, hogy ezt... nem is kell leszállni, csak oda kell menni, jó? Így be kell oda csapodni, így ahogy mutattam. Csatázzunk amúgy egyet, így fámból. Hát figyelj, próbáljuk ki, miért ne? Én eskü kipróbálom ezt a dolgot. Megpróbálok így valahova elbújni így nagyjából. B, szálljunk le. Oké. És akkor ezt a harci inventorit akkor valahogyan intézzük el. Először is a 2-es legyen, a 2-es számú legyen az ilyen állatokkal foglalkozós téma. Nem tudom még miért tudom, mondjuk leviószó. Ja, meg a táska. Tessék, oké. 1-es pedig konfringó, piró. Nem tudom, hogy az invitó vagy a depulzó kellene, inkább mindegy, kipróbáljuk az invitóval. Menjen így egyelőre, szerintem így jók vagyunk. 16-os. Ó, és hát észrevettek, jó. Hát akkor csatázni fogunk. Dodge-olni is kell, azt tudom, oké. Ezt a kontrollal, én megint megpróbálok egyet, jó, és akkor figyelj, most csapok egy ilyet rád, egy ilyet, és kapod ezt, és ez egy elég hatásos dolog, és nem incendiót, hanem konfringot kellett volna rányomni, és ezzel ki is csináljuk őt, jó. Oké, gyertek srácok, gyertek, nyomjuk a bulit, oké. Oké. Konfrégó, és ezzel megcsináltuk, jó? És most kapja. Ne, mindig az incendiót nyomom, pedig nem azt kéne nyomnom. Hopp, dodge, jó, sikerült, és azt megöltük, jó? Jó, pajzsa van, várjál, így, konfrégót megkapta, és most ezzel megöltük szerintem. Oké, dodge, hát nem is kellett, mert el sem tud találni, mert csíra. Aha, és ő kell neki egy 3-as, ugye? Így van. Tök jó, kapják rendesen. Incendio. Ezzel fog menni, Accio. Mit kapta be? Melyik a HP töltük? Így van. Jó, dodge. Accióval szétszedjük. Incendio. Rányomok egy Y-t. És jó, kicsit bénáztam, de nem volt olyan rossz, mint amire számítottam ahhoz képest, hogy nem tudom mióta nem játszottam vele. Szóval én ezt sikeresnek nyilvánítom. Köszönöm szépen. Igen, itt... Még egy Merlin próba. Ezt majd nyomunk Merlin próbákat. Amúgy azoknak is mi az értelme? Tudjatok, most már Istenem. Olyan rég játszottam ezzel, hihetetlen. Na, van még valami loot itt esetleg? Vagy összeszedtem mindent? Aha, itt még van egy kis zseton, 15 galleon. Aha, ebbe a kis sátorban hátra találunk valamit, nem. Ja, aztán nagyjából ennyik vagyunk, viszont ugye találtunk új felszerelést, azt meg akarom nézni. Aha, egy köpenyt. 5-tel jobb a támadása, mint ami jelenleg rajtam van. Hát akkor ezt felszedjük. Kinézetet visszaállítjuk hagyományosra, mert hát mégis így nézünk ki a legjobban szerintem, és akkor repülhetünk tovább. És hogy elhasználtam valamikor az Edurus főzetemet? Ja nem szedtem össze, mikor lefőztem. Oh shit. Mindegy. 3-as. Menjünk. Na és akkor szép lassan megérkezünk ide. Nagyon messze volt. Ez tényleg ilyen messze szerintem még nem jöttünk el. Sőt, biztos, hogy nem jöttünk el ilyen messze még. Figyelj! Eskü, leszállok, figyelj, bang! Oda néz! Mi az, nem tudok leszállni? Te csak azt hiszed? Várjál, még mielőtt itt várakoznék, előtte ezt a gyorsutazós témát itt aktiválom. Tök jó. És itt ezek itt barátságos falusik. Jó.
Oké. Na, akkor menjünk fel, és várakozzunk, aztán találkozzunk Sebbel. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Anne a húga, ugye? Just saying something. Ha jól emlékszem. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Menjünk. Na, találkozzunk akkor a kis hugocskáddal. Aha! Sebastian, where did you... Is that... Egy hagyma. Ja nem. Mi ez? Shrivelfigs cannot reverse a curse. Aszúfüge. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. Hát ezt inkább te csináltad te. Csóri, Sebastian, meg hát Anne. Hát az apja az egy ilyen... A nyomás alatt összetört. Összerogyott. Beszéljük akkor Solomonnal. Na, mi a harci helyzet? Excuse me, Mr. Sallow. Oh yes, Sebastian's friend. Yeah. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne. Nem értek egyet. De ki tudja, lehet... Biztos tehetünk valamit. Na. Come on, Moni. You sound like Sebastian. Gondolt, hogy ezt fogja mondani. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. Egy gyógyír az átokra valami. He will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne. Sötét varázslattal sújtotta. The goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Nem tudom, hogy mennyire gonosz reményt adni. Megértem. Good. Értem amúgy, igen. For Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. Emlékszem, beszéljük egy kicsit Annel. Those bouts of pain are difficult to bear. Levél. Sebastian, ez az én bájtal készletem, nem a tiéd, hagyd békén a dolgaimat. Csak itt olvasom a privát leveleidet, semmi probléma. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts. But I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Hogyan az életet vissza kéne varázsolni ide. Koboldokat kiírtjuk, megöljük az összeset. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated. El van keseredve. By what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it.
Hát ja, látszik a faszén, hogy... Igen, nem az apja, amúgy az előbb rosszul mondta, hogy a nagybácsi a tesójának a gyerekei ők. Megpróbálhatom. I can promise to speak with him about it. Dumálok vele. His search for a cure is futile, I'm afraid. Hiba. I'm getting Hiába való. tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Találjunk neki valami gyógyírt. Találjunk neki valamit. Rohadt életben. A Roxford nem ugyanolyan nélküled, és hát Sharp még mindig ugyanolyan aljas. Remélem jobban vagy, Sebastian. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Csak igyekszik azt tenni, ami helyes. Csak igyekszik. He's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. What he thinks. Na, ez volt a lényeg amúgy. He's been angry since my parents ez nem volt leírva. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. Feladták ők, ja. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Na, hol történt ahol bizében nyelte az átkot? Capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Menjünk. Most megyünk a kastélyhoz, aztán... All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Valamiért ásnak. Érdekes. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ramrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Hoppá! Oh! Téged kicsinálok. Mondtad, hogy kaptad. Fogjuk rá. És akkor Sebastian, itt most mi bunyózunk? Úgy nézem. Jaj. Dodge-olgatunk. Na, jaj. Confringo, jó. Kapja mindenki össze-vissza. Hopp, egynek a dodge-olások. Incendio. Accio. Hopp. Oké, azt leszettük azt a izét. Oké, hun vagytok. Aztán oda akartam. Aha, csíra vagy. A Levioszot kéne először rájuk nyomni, az nagyon jó tudsz. Incendiót, mindig elnyomom azt az incendiót pár rohadt életbe. Oké, ez nem tudom mi volt. Oda, azaz. Jó. Még van, még egy van. Gyerünk, Sebastian. Segítek. Ennyi. Na gyere, lojalista. Gyere, csőr. Köcsög. Kapsz egy X-et, viccusz. Bang. Levioso. Accio. Oh. Most ment az incendio, most jókor, oké. Pont még van egy. Nagy csatánk mennek, srácok. Jó. Hopp, egy dodge. Hol van? Ja, itt vannak. Jó. Most az incendio. Ezt benyeltem. Azt egy Levioso kell rá. Így van. Incendio. Így. Túl sokan jönnek egyszerre rám. Na, ne halljunk meg itt az utolsótól. Légy szíves. Köszönöm. Jó. Jó, hát... De lehoztuk. Lehoztuk simába, nem kell aggódni. Itt történt. Fűszagra ébredtünk az éjszaka közepén, amikor kinéztük, láttuk, hogy lángok törnek fel a birtokon. Segítségre indul. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke.
Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Valamit el akartak titkolni. To a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Hogyha tudnánk, hogy mi van vele, akkor lehet, hogy könnyebb lenne megtalálni gyógymódon. Valami biztos van, igen, hogyha sokat vannak itt, hogy nem. Benne vagyok. Nézzünk körbe. Keresünk nyomokat. Keresünk nyomokat. Ott az egy valami. Meg ott is, hopp, az egy valami. Ez egy csákány. I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. Megvizsgáljuk. Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professzor élt itt. Centuries ago. But that's all I ever heard. Érdekes. Érdekes, ebben a lila területben kell körbenéznem. Nyomok után. Mint egy sál, de ez rosszabb, mint ami rajtunk van. Nagy kutakodásokban nem tudom, belekezzünk-e itt most. 14 galleom. Jaj, plusz 14. Hopp, itt mi van? Mi volt ez a narancssárga ott a térképen? Tudjatok. Whatever. Rebellion nem mutat semmit. Ott viszont van valami. Meg egy kis pénz, egy darab galleon. Plusz egy, az is valami. Felkészültek a harcra. A házat? Which házat? Aha, feljön ment ez a lila kör amúgy közben. Ezt gondolom, amit szét van szedve. Csekkoljuk le. Revelio, aha. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be, but it looks to me as though this was intentional. Szándékosnak tűnik. A tűz. I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Abban a régi látomásszerű dologban, ami az öreg faszi mutatott. Ez volt az a falu? Amiben újra visszahoztuk az életet? Vagy wait? Nem arról van szó? Elmagyarázom. Akkor legalább nekem is elmagyarázza. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Vágom! Hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. Kislány és asszály. Emlékszem. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Vim. Look at this. Someone piled this here for a reason. Okay. Is it blocking something? Igen, egy bejáratot. Jó, hát akkor lemegyünk a pincébe. Why bother blocking a stairwell? Kéne Lumos. Napló bejegyzés. Azért jöttem ide, hogy tanuljak, de vágyom,
arra, hogy segítsek. Belső vívódásom szétszakít. Olybá tűnik, mint a mágia gyógyítani akarna, és én vagyok az, aki megakadályozza ebben. Veszítsem el a reményt? Vajon örökké bánni fogom, hogy nem tettem többet? Nem tudok a szemükben nézni, tudva, hogy megkönnyíthetnék a szenvedésükön. Láttam a férfit, aki ma elhagyta a tábort, azt, aki annyira emlékeztetett az apámra, biztos nem árthat, ha segítek neki. Természetesen folytathatnám a vizsgálatomat, de ez csak egy boldog mellékhatása lenne annak, hogy ha jót teszek ezzel a képességgel. De milyen képességgel? Ez a második hetem a táborban, napról napra többet érzek. A mugli orvosok és még néhány saját gyógyítónk is mindent megtesz értük, amit csak tud. A gyász tapintható, akik túlélték a járványt, azokat is örökre megviseli a veszteség. A láz talán elmúlik, a bőr meggyógyul és megheged, de a pusztító bánat megmarad. Láttam egy férfit, aki apámhoz hasonlóan elvesztette a gyermekét. Nem tudtam elviselni, vágytam rá, hogy nyújtsak neki egy kis megkönnyebbülést. Lassan kezdem azt hinni, hogy a többiek tévednek, megvan a hatalmam, hogy segítsek ezeken a lelkeken. Ugyanolyan önkényes dolognak tűnik nem segíteni rajtuk, mint amilyen önkényes lenne megszabadítani őket a gyötrelmeiktől. De neki akkor... Neki konkrétan volt egy képesség, amivel meg tudod gyógyítani embereket? Yeah. Oké. Van-e itt még valami esetleg, amit fel kéne fedeznünk? Nem vagyok benne biztos amúgy. Nem úgy néz ki, nem? Ezt látom itt törni. Oké. You're not going to believe this. I can see the undercroft. What? Kriptát. A daydream? Because that happens to me too. Aha. Oké. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. True. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Nem mondd el senkinek. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Jövünk. Na, mi az, Zebi? Why would the door lead us here? Sebastian, look. Na, nézzük meg. Ez mi az Isten? Ez egy ősi mágia jelek, yes. Ez iránytű akar lenni. Anything helpful in the I don't know, man. Megmutatom. A rune symbol. Rúna I've seen jel. similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Van nekik csak a gonosz verzió, nekem a jó verzió van nyilván. Of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Nem, tényleg akkor ilyen kékes izé lett volna körülötte. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Nem mondja el, mert lebukunk. Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Scriptorium. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? Mi ez a scriptorium? Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I have no idea our visit to Sian would unfold. Lecsekkoljunk majd mindenképpen. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Ja, full őszinte voltunk amúgy Szebbel. Amúgy megbízunk benne, úgy nézem. Jó. Küldetést teljesítve a birtok árnyékában. Mondhatni GG. Nettivel kell találkoznunk sötétedés után, és utána meg asztronómia órán kell majd
részt vennünk. Ó, sőt, Nettivel még nem is tudunk találkozni előtte, el kell érnem a 17-es szintet. Be kell fejeznem Garlic professzor megbízását, hogy folytathassam ezt a küldetést. Növeszt és takaríts be meghajtó füveket, és szerezd meg mindhárom harci növényt, és használd őket egyszerre. Jó, és azért kapunk majd flippendót. Azt használtuk a nagyon-nagyon-nagyon régi Harry Potter bölcsekköve játékban, azt hiszem. Jó, srácok, innen fogjuk folytatni legközelebb. Remélem tetszett nektek ez az epizód, ha így volt a lájkot, ne felejtsétek el, és nem kell hónapokat várni a következő részre, megígérem. Szevasztok! Volt egyszer egy spanom, akit úgy hívtak, hogy Pista. Azt mondta nekem, hogy legyek már én is luckista. Azóta is elég sokszor cserélem a liberót, mert befosok, ha meglátom, hogy felkerült új videó. Lazán elveri a népet ez a gyerek fifába. A szomorú arcodból ő varázsolhat vidámat. Húzzuk el az összes fekete felhőt. Ha tetszik, amit láttál, akkor nyomd be a csengőt, yeah.